Ami segítségünk legyen Istentől, aki Atya, Fiú, Szentlélek, teljes szent háromság, egy, örök, igaz Isten. Amen. Mindenható Szent Istenünk, hálával a szívünkben állunk meg előtted. Hálásak vagyunk azért, mert olyan Istenünk vagy, gondviselő Atyánk, akihez mindig fordulhatunk. Istenünk, így jövünk most is hozzád, hozva mindazt, ami ott van a szívünkben. Gondjainkat, bajainkat, örömeinket, mindazt, amivel telve vagyunk. És olyan jó nekünk tudni, hogy így jöhetünk hozzád. Hogy elmondhatjuk hálaszunkat is, de elmondhatjuk panaszunkat is életünkkel kapcsolatban. És olyan jó nekünk tudni azt, hogy te ezeket az elmondott szókat nem hagyod válasz nélkül. Te mindig szólsz hozzánk igéd által, adsz nekünk útmutatást, adsz nekünk tanácsot, adsz bátorítást életünk nehéz helyzeteiben, adsz gyógyulást és adsz vigasztalást. Istenünk, így jövünk most hozzád, várva ezt a választ, várva a te szavadat, hogy ezáltal gazdagodjon az életünk. Éppen ezért kérünk, mindenható Szent Istenünk, kérjük a te szent lelkedet, hogy az elhangzó szó valóban a te isteni üzeneted legyen, ne csupán emberi bölcsesség. Így szólj hozzánk, és hadd, hogy az ige üzenete ne csak a fülünkig érjen, hanem a szívünkig. Hogy ez ige magvak elvetve majd, és aztán hazamenve hajlékainkba, visszatérve a mindennapi életbe, megteremjék a maguk gyümölcsét. Így kérünk, legyél velünk szent lelkeddel. Nem a mi érdemeinkért kérünk, Istenünk, mert nincsenek. A te fiadért, az Úr Jézus Krisztusért kérünk, hallgass meg. Amen. Hallgassuk meg, kedves testvéreim, Istennek igéjét, amely által ebben a délutáni órában szólni kíván mi hozzánk, úgy, amint az írva található, az apostolok cselekedeteiről írott könyv 15. fejezetének 36. versétől a 16. fejezet 5. verséig írva található. Istennek igéjét olvasom az említett helyről, az apostolok cselekedeteiről írott könyv 15. fejezetének 36. versétől a 16. fejezet 5. verséig terjedően. Hallgassátok Isten igéjét figyelemmel, keresztjénekhez illő alázatos lélekkel, az ige terjedelmére levén tekintettel, helyeiteket elfoglalva, helyeiteken maradva hallgassátok. Néhány nap múlva pedig ezt mondta Pál Barnabásnak: térjünk vissza, látogassuk meg a testvéreket valamennyi városban, ahol hirdettük az Úr igéjét, és lássuk, hogy megy a soruk. Barnabás azt akarta, hogy vigyék magukkal Jánost is, akit Márknak hívtak. Pál azonban úgy tartotta helyesnek, hogy ne vigyék magukkal azt, aki elvált tőlük Pamfíliánál, és nem ment velük együtt a munkába.
Emiatt meghasonlás támad köztük, és ezért külön váltak egymástól. Barnabás magával vitte Márkot, és elhajózott Ciprusba. Pál pedig Szilászt választotta társul, és miután az Úr kegyelmébe ajánlották őt a testvérek, útnak indult, bejárta Szíriát és Cilíciát, és erősítette a gyülekezeteket. Így jutott el Derbébe, majd Lisztrába is, és volt ott egy Timóteus nevű tanítvány, egy hívő zsidó asszonynak és egy görög apának a fia, akiről dicsérőleg szóltak a lisztrai és ikóniumi testvérek. Pál őt magával akarta vinni, ezért az ott lakó zsidókra tekintettel körülmetélte őt, mert mindenki tudta, hogy az apja görög volt. Amikor végigjárták a városokat, átadták nekik azokat a határozatokat, amelyeket a jeruzsálemi apostolok és vének hoztak, hogy tartsák meg azokat. A gyülekezetek pedig erősödtek a hitben, és naponként gyarapodtak lélekszámban. A gyülekezetek pedig erősödtek a hitben, és naponként gyarapodtak lélekszámban. Kedves testvérek, a bibliaolvasó kalauz által mára, illetve tegnapra kijelölt szentírási részek két igen különös történetet állítanak egymás mellé. És állítanak közben elénk is, azért, hogy azokból tanulhassunk, hogy ezáltal is jártasabbak lehessünk mi magunk is az Isten dolgaiban. Az egyik egy szakítás története, Pál és Barnabás útjai elválnak egymástól, a másik történet pedig éppen ellenkezőleg egy találkozásnak a története, amikor Pál találkozik Timóteussal, és Timóteusban új munkatársat kap. És a kettő valahol együtt mutatja azt, hogy hogyan munkálkodik az Isten. Hogy ő vezet, hogy ő utat mutat, hogy ő hitet munkál, hogy áldást ad az evangélium hirdetésére és annak terjedésére, akkor is, amikor az ember megreked, amikor nem halad előre, amikor az ember nem lát más, csak törést, akár az emberi kapcsolatokban, akár az életben, akkor is, amikor az ember veszteségként él meg és lát dolgokat, Isten meg tudja mutatni, hogy ott is van előrehaladás. De mielőtt még rátérnénk ezekre a dolgokra, elevenítsük fel egy kicsit, hogy hogyan is érkeztünk idáig. Hogyan jutott idáig az evangélium terjedésének az ügye? Emlékezzünk csak vissza a könyv elejére. Ott volt a pünkösd, a Szentlélek kitöltetése. Aztán utána elkezdődtek a keresztényüldözések. Nagyon sokakkal kegyetlenkedtek. Sőt, még Pétert magát is börtönbe zárták, aztán olvashattunk arról, hogy Isten milyen csodálatos módon szabadította őt meg. Kezdetét vette aztán az evangélium hirdetése a nem zsidók között is, és Pál Barnabással együtt indult útnak, és tulajdonképpen ez volt Pál első missziói útja. És igényben az említett János Márk is velük indult erre az útra, azonban hamarabb meggondolta magát és visszatért Jeruzsálembe. Tehát Pál és Barnabás akkor tovább mentek azon az úton, nagyon sok térséget bejárva, hirdették a meghalt és feltámadott Krisztust, hívták az embereket a megtérésre, sokan hallották ezeket az igéket, hitre jutottak, gyülekezetek alakultak. Volt olyan, hogy csodás dolgok történtek akkor, amikor ők munkálkodtak, amikor az evangéliumot hirdették. Olyan is volt, hogy csodálatos gyógyulásnak voltak szemtanúi, de nem csak szép és jó volt minden ezen az úton, nehézségekbe is ütköztek, hiszen olyanról is tudunk, hogy üldözni kezdték őket, sőt egy olyan esetről is olvashattunk, ha mi magunk is olvassuk a Szentírást a bibliaolvasó kalauz szerint, hogy Pált megkövezték. És tudhatjuk, vagy legalábbis gondolhatjuk, hogy ezt az esetet az apostol túlélte, hiszen mai alapigényben ő maga is szerepel. És mindezek események után a helyszín Jeruzsálem lesz. Ott vitatják meg a problémás kérdéseket. Beszélnek a körülmetélkedésről. Pogányokból lett keresztényeknek kell-e, vagy nem kell. És ha valamire van még szükség, ha valamit még elvárnak ezektől a nem zsidóktól, akkor mi legyen az?
És hosszú egyeztetések után megállapodnak 4 dologban, mégpedig tartózkodás a bálványáldozati hústól, tartózkodás a vértől, a megfulladt állattól és a paráznaságtól. És ahogyan megszületett a gyűlésnek ez a határozata, úgy kezdték el ezt levélben eljuttatni a gyülekezeteknek. És már is a mai igénknél tartunk. Vitték a levelet, tanítottak, hirdették az Úr igéjét a gyülekezetek képviselőjének, azoknak, akik összegyűltek, és egy adott ponton néhány nap eltelte után fogja magát Pál, odafordul Barnabáshoz, és azt mondja, térjünk vissza, látogassuk meg a testvéreket valamennyi városban, ahol hirdettük az Úr igéjét, és lássuk, hogy megy soruk. És bár meg lehet, hogy ez a vers önmagában csak az alaphelyzetet adja meg, amiben történnek a következő, talán még meghatározóbb események, de mégis önmagában nézve is üzenetet hordoz számunkra. Benne van a másikra, a felebarátra, az embertársra való odafigyelés. Hallunk is erről nagyon gyakran, talán törekszünk mi magunk is ennek a gyakorlására, hogy odafigyeljünk, hogy törődjünk azokkal, akik körülöttünk vannak. Sőt, nagyon gyakran próbálkozunk azzal is, hogy a tőlünk távoliak, a számunkra ismeretleneknek is valamiféleképpen segíteni tudjunk. Hiszen gondoljunk csak bele, a magunk lehetőségeihez mérten segítjük a kárpátaljai testvéreket is, azokat, akiknek bizonytalan a helyzetük, akiknek életük talán nap mint nap veszélyben van. De aztán majd később, amiről hallani fogunk, a megvásárolt könyvekkel is támogatunk majd egy alapítványt, amely hátrányos helyzetű gyermekeket és embereket karol fel. Sőt, most, hogy felidézzek egy otthoni diósadi esetet, elmúlt Káti órán beszélgettünk a szeretett szolgálatról is, mint ami a református egyháztagnak kötelessége. Az azonban, amit Pál mond, túlmutat mindezeken. Nem csupán az anyagi jólét, de még csak nem is a gyülekezetben uralkodó közhangulat érdekli elsősorban, hanem az, hogy hogyan állnak ezek a testvérek a hit dolgaiban. Hallották az Úr igéjét, és hittek a hallottaknak, mert ugye a hit hallásból van, a hallás pedig Krisztus beszéde által. Pál és Barnabás pedig, amikor ezt az útjukon jártak, a Krisztus beszédét adták tovább az embereknek. És igen, sokan hallották, és közülük nagyon sokan hitre is jutottak, most pedig arra kíváncsi az apostol, hogy mi van ezekkel a bizonyos személyekkel. Nem csak annyi volt lényeges számára, hogy a maga munkáját gyorsan elvégezze, hirdette a Krisztust, aki megtért meg, aki nem, aztán üljön nyugodtan, többet rá se nézek. Nem. Az apostolt érdekelte az, hogy mi van velük. Megmaradtak-e a hitben? A küzdelmek és nehézségek okán vajon nem adták fel? Nem lankadt-e meg az a kezdeti buzgóság? Nem vezették-e őket félre tévtanítók, hiszen ez is nagyon gyakran előfordult. Az élet, amit a földön élnek, vajon a Krisztusban élik-e még mindig továbbra is? És azt hiszem, ehhez hasonló kérdéseket nagyon jó lenne feltenni magunknak is a felebarátot illetően. Mert a kérdések nem a másik ember magánéletében akarnak vájkálni. Nem megszégyeníteni, és főleg nem számon kérni akarják a másikat. Ezek a kérdések mutatják azt, hogy számomra a másik embernek nem csak a földi jóléte a fontos. Nem csak az fontos, hogy mindene meglegyen. Nem csak az fontos nekem, hogy a másik semmiben sem szenvedjen hiányt, hanem legalább ennyire fontos az üdvössége is. Olyan jó lenne, testvérek, erre valahol tudatosan odafigyelni. Segíteni a felebarátot nem csak a hétköznapi élet harcaiban, hanem a hit harcaiban is. Akkor, amikor vívódik, akkor, amikor perel az Istennel, akkor, amikor nehezére esik hinni, akkor, amikor nehezére esik reája bízni magát az Istenre, akkor, amikor kérdésekkel és kételyekkel van teli, akkor, amikor nem találja a helyét ebben a világban, és nem látja azt, hogy az Isten mit vár el tőle. És nem, testvérek, nem kell azt hinnünk, hogy mi
a másik embernek minden miért kérdésére tudunk válaszolni. Nem kell azt hinnünk, hogy a másik ember hit dolgában felmerülő akadályait egy csettintésre meg tudnánk mi magunk oldani és kivenni az életéből. De egy valamit tudhatunk, egy dologban nagyon biztosak lehetünk, és ezt az egy dolgot jegyezzük meg jól. A jelenlétünkkel. Egy-két biztató szavunkkal, ha van, de hogyha nincs, az sem feltétlenül probléma. Támogathatjuk a másikat. Már csak a jelenlétünk is olyan támasz lehet a másik ember számára, amit semmi más nem tud kiváltani. És ami Urunk ereje nem csupán az egyes ember hitében, vagy hite által nyilvánul meg, hanem a közösségben is. Olyan közösségben, ami ezen a hiten alapul. Olyan közösségben, ami figyel a másik embernek nem csak a testi jólétére, hanem a lelki jólétére is, az Istennel való kapcsolatára. Olyan közösségben, ami nem csak a gondatlan földi életért cselekszik, hanem az üdvösséget is munkálja. És az első dolog, amit így kívánok, kedves testvérek, az az, hogy ilyen közösségként, ilyen gyülekezetként tudjunk megmaradni ebben a világban. Pálnak és Barnabásnak ezt a másokra figyelő, másokat támogató magatartását látva, olyan könnyen gondolhatunk arra, hogy hát nekik könnyű volt. Könnyű volt nekik másokra odafigyelni, másokat támogatni, hiszen az Isten dolgaiban olyan jártas emberek voltak, annyira kiemelkedő személyek voltak. És ők is, meg igazából a Bibliában megjelenő emberek úgy általánosan olyan kiemelkedő, jeles személyeknek tűnnek számunkra. És aztán azt látjuk, hogy két ilyen kiemelkedő személy az evangélium pogányok között való hirdetésének jeles képviselői között is bizony történhet törés. Eltér az akarat, különbözik a vélemény. Barnabás vitte volna Márkot magukkal, aki az előző úton visszafordult és magukra hagyta őket. Pál azt mondta éppen ennek az okán, helyesebbnek gondolta, hogyha nem viszik magukkal, hiszen az elmúlt alkalommal sem ment velük a munkába. Pál és Barnabás, két barát, két szolgatárs, annyi mindent éltek át együtt, és most nem tudnak tovább együtt munkálkodni, együtt dolgozni, együtt szolgálni az Istent. Vita támad köztük, meghasonlás, ahogyan a felolvasott ige mondja, emberek ők is, mint mi. Nem idealizál a Biblia, nem mutatja be őket makulátlan személyeknek. Az apostolok is összevesztek, volt, hogy félreértették egymás mondandóját, és bizony volt az ő döntéseiknek is sokszor árnyoldala. De a Szentírás megmutat valami nagyon fontosat, mégpedig azt, hogy Isten munkája nem esik szét attól, hogy az emberek nem tökéletesek. Pál is megy tovább, Barnabás is megy tovább a maga útján, az evangélium igaz, hogy két irányban, de tovább hirdettetik, tovább halad, Barnabás Jánossal megy a bejárt helyekre, Pál pedig Szilásszal indul útnak, aztán majd a későbbiekben meglátjuk, hogyha olvassuk, hogy hogyan irányította Isten az ő lelke által ezt a két embert a maguk útján. Nem értenek egyet. Összeszólalkoznak, szétválnak. És éppen ez mutatja, hogy a missziót, az Isten szolgálatát nem tökéletes emberek végzik. Még az apostolok sem tökéletesek. De egy vita, egy nehézség nem mutatja semminek a végét, Isten más úton, de tovább viszi őket. És példa ez számunkra, testvérek. Példa, hogy a mai keresztjének közti konfliktusok, a mai nézeteltérések, a mai keresztjének között megnyilvánuló olyan dolgok, amink nem Istentől valók, és akár a mi magunk személyes tökéletlensége is, nem jelentik Isten munkájának a végét. A szolgálat folytatódik, mégpedig azért, mert nem a mi tökéletességünk tartja azt fenn, hanem Istennek a kegyelme. És ne nézzünk most másokra, ne nézzünk a távoliakra, tekintsünk egy kicsit a magunk gyülekezetére. Köztünk is előfordulnak viták.
Van helyzet, hogy egyik ember így, másik meg amúgy látja jónak ugyanazt a dolgot. Nem értünk mindig egyet mindenben. De akár, hogyha a közösségről a tekintetünket magunk felé szegezzük, azt kell, hogy mondjuk, egyenként sem vagyunk bűntelenek, nem vagyunk tökéletesek. Nem tökéletes még a lelki sem, és Isten mégsem mondja azt, hogy na, akkor álljon meg a menet. És itt többet ne legyen semmi. Ne legyen többet istentisztelet, se bibliaóra, se kátéóra, se ifjúsági, se kórus, se semmi. Ne legyen, mert olyan tökéletlen mind a gyülekezet, mind az egyes gyülekezeti tag. Éppen ellenkezőleg. Adja a lehetőséget és hív is, mert ő nem a tökéletes embereket, nem az ideális gyülekezetet használja, hanem az engedelmes szívet. Az olyan engedelmes életet használja az Isten, aki a maga tökéletlensége ellenére kész és képes engedelmeskedni, aki a maga tökéletlensége ellenére kész és képes szolgálni neki tetsző élettel másokat is hozzávezetni. És éppen ezért, testvérek, akkor, amikor ma is konfliktusokat látunk akár az egyházban, ha nézeteltérésekbe kerülünk, ha azt látjuk, hogy egyesek messze vannak még, vagy talán még mi magunk is messze vagyunk a Krisztusban való élettől, ne szörnyűködjünk el. Ne hagyjuk, hogy úrrá legyenek rajtunk az indulatok, figyeljünk Istenre. Akarjuk meglátni, hogy hogyan akarja ő az emberi szemmel sokszor problémás helyzeteket is úgy alakítani, hogy az áldásos legyen mindannyiunk számára. Akarjuk ezt meglátni, és akarjuk ezt cselekedni is, hogy engedelmes szívű, neki szolgáló gyermekei lehessünk. És még az elején említettem, hogy egy szétválás és egy találkozás érdekes párhuzama található a hallott igében. Pál és Barnabás szétválásáról beszéltünk az eddigiekben, tekintsünk egy kicsit erre a találkozásra. Pál az egyik gyülekezetben, amiben már Szilásszal együtt ment, találkozik egy ifjúval. Timóteusnak hívják, mondja az ige, és azt mondja róla, hogy tanítvány. Azaz Jézust ismerő, és nem csak ismerő, hanem szerinte élő fiatalember. És ez az ifjú, akiről eddig semmit sem tudott Pál, ez az ifjú lesz majd később az ő munkatársa. Isten még erről is gondoskodott, hogy neki legyen olyan munkatársa, akivel nem csak hogy tud együtt dolgozni, hanem jól tud együtt dolgozni. És mit mond róla még az ige? Megtudjuk, hogy identitása kettős. Anyja hívő zsidóasszony, apja pedig görög volt. Tudjuk azt is, hogy a lisztrai és ikóniumi gyülekezetek és az ottani testvérek dicsérőleg szóltak róla. Azaz jó bizonságot tettek róla. Szolgálatra kész, megbízható, Krisztust követő ifjú. És máshonnan megtudhatjuk azt, hogy már gyermekségétől ismerte az írásokat, amelyek bölcsé tették őt az üdvösségre a Krisztusba vetett hite által. És aztán még azt is megtudjuk róla máshonnan, hogy Pál később erre az ifjúra saját fiaként tekint. De álljunk is meg itt egy kicsit. Akár ezeket a kiegészített információkra tekintve nézzük Timóteus személyét, akár azok nélkül, azt láthatjuk, hogy az ő élete arról beszél, hogy a hit átadható, mint örökség. Átadható, de nem vérségi alapon. Nem öröklődik úgy, mint szülőről a gyermekre a szemszíne vagy a hajnak a göndörsége. Átadható, de nem erőszakkal, hanem élettel, példával és szeretettel. És ahogyan a gyülekezet meglátta ebben az ifjúban a lehetőséget, úgy kell meglátni nekünk is a mi Timóteusainkat. Hiszem, kedves testvérek, hogy feladata ez a gyülekezetnek, és feladata a keresztény embernek is, hogy felismerje és támogassa a maga Timóteusait. És feltehetjük magunknak a kérdést. Kinek adjuk mi tovább a hitet? Kik a mi Timóteusaink? A gyermekeink, az unokáink, a gyülekezet fiataljai,
azok a kereső emberek, akik között éljük az életünket. És ezeket a kérdéseket mindannyian megválaszolhatjuk magunkban. És ha már megvan a válasz, lássuk meg a feladatot is mellette. Hogy bizony felelősségünk van nekünk is a hit továbbadásában, egyen-egyenként és gyülekezetként is. Mondom a kisgyermeknek, hogy imádkozzon, vagy én magam is vele együtt kulcsolom imára a kezemet. Mondom neki, hogy higgye azt, amit vallásórán hall, vagy azt látja, hogy mindazt én is vele együtt hiszem. Küldöm őt a vallásórára, a ifjúságira, vagy a templomba, vagy azt látja, hogy én magam is megyek. Csak beszélek arról, hogy jó keresztjéni életet élni, vagy az életem beszél helyettem. Ismerjük fel ebben, testvérek, a hatalmas lehetőséget. A mi saját részünket, és a tőlünk telhetőt tegyük meg. Engedelmeskedjünk ebben is a mi Istenünknek, hogy meglássuk, mennyire csodásan tudja építeni Isten az egyházat, még általunk is. Engedelmeskedjünk neki azért is, hogy mi magunk is megtapasztalhassuk, hogy a régi nemzedék és az új nemzedék ajándék egymásnak, mégpedig magától, Istentől. És aztán még valamit olvasunk erről az ifjúról. Azt, hogy Pál körülmetélte. És ez egy nagyon érdekes dolog, mert nemrég még éppen az apostol volt az, aki a körülmetélkedés ellen felszólalt, sőt a későbbi leveleire tekintve, akkor is azt láthatjuk, hogy ő a körülmetélkedés ellen beszélt. Nem igazán nyilvánvaló a számunkra, hogy miért tette, arra következtethetünk a szövegből, hogy tényleg a zsidókra való tekintettel. Ugye az anyja zsidó volt, úgyhogy zsidóként lehetett tekinteni Timóteusra, aztán megbotránkozást okozott volna a zsidók körében, hogyha hirdetik az evangéliumot, és azt látják, hogy ez a zsidó ifjú nincs körülmetélve. Talán így próbált Pál apostol akadályt elvenni az evangélium útjából. Egy azonban bizonyos. Sem a körülmetélkedés, sem az a 4 dolog, amit még az elején említettem, nem üdvösség kérdése. Nem attól függött, és ma sem attól függ az én üdvösségem, hogy körülmetélkedtek, vagy sem. Az üdvösség kérdése a Krisztusban való hit. A neki átadott Szentlélektől vezetett, Istennek engedelmeskedő, újjászületett élet. És ez az az élet, ami megvolt ott és akkor, ezekben a gyülekezetekben, körülmetélkedés ide vagy körülmetélkedés oda. És azt olvashattuk, éppen ennek az életnek az okán, hogy a gyülekezetek pedig erősödtek a hitben, és naponként gyarapodtak lélekszámban. Annyira szép, annyira felemelő az igének ez az összegzése, ahogyan megállapítja, hogy még a konfliktus, még a nézeteltérés ellenére is a végeredmény összességében jó és pozitív. A hitben nem meginoktak, nem csak megmaradtak, hanem megerősödtek. Aztán nem csak az újszülöttek okán, hanem az újjászületettek okán, azaz az újonnan hitre jutottak okán még számban is növekedtek. Mert ahol Isten lelke jelen van, ott az emberek hite mélyül és erősödik. Ott, ahol Isten lelke jelen van, ott bizony az evangélium embereket ér el. Növekszik az egyház kívül és belül. Nem a számok a fontosak. Legalábbis ebben semmiképpen nem. A fontos, a lényeges az, hogy az Úr építi a maga egyházát. Építi akkor is, amikor mi gyengék vagyunk. Építi akkor is, amikor bizonytalanok vagyunk. Építi akkor is, amikor úgy érezzük, hogy mi magunk erre teljes mértékben képtelenek vagyunk. Akkor, hogyha a dolog ránk eső részét megtesszük, ha ezt elvégezzük, hogyha megvan a hitünk, hogyha az ő vezetésében bízunk minden körülmények közepette, akkor, hogyha a hitet nem csak megéljük, hanem továbbadjuk, bizonyosak lehetünk abban, hogy a növekedés be fog következni. Isten áldását adja a munkánkra, Isten áldását adja majd az életünkre. Éljünk úgy,
És munkálkodjunk úgy, kedves testvérek, hogy a Pál igehirdetése nyomán kialakult gyülekezeteken túl, erről a mi szilágyballai gyülekezetünkről is elmondhassuk, hogyha számban talán nem is, de hitben mindenképpen erősödtünk, sőt, másokat is erősítettünk. Amen. Urunk, mennyei édesatyánk, hálát adunk neked, hogy igéd által ma is tanítottál bennünket. Köszönjük, hogy megmutattad, hogy te akkor is munkálkodsz, amikor mi emberek gyengék és esendők vagyunk, amikor nem értünk egyet, amikor bizonytalanságok és konfliktusok vesznek körül bennünket. Köszönjük azt, hogy szétválások és nehézségek között is úgy tudsz vezetni minket, hogy előre jusson az evangélium ügye, hogy erősödjön a gyülekezet, hogy az nekünk személyesen is a javunkat szolgálja. Kérünk a szent lelked világosságát, hogy felismerjük saját szerepünket és felelősségünket a hit továbbadásában. Segíts, hogy meglássuk a körülöttünk élő Timóteusokat, gyermekeket, unokákat, gyülekezet fiataljait, mindazokat, akik keresnek, akik te rád vágynak, akiket mireánk bíztál. Adj nekünk olyan életet, amely valódi bizonyság arról, hogy hozzád tartozunk. Ne csak beszéljünk a hitről, hanem mutassuk is meg azt szeretettel, példával, engedelmességgel. Urunk, kérünk, őrizd meg közösségünket viszálykodástól, széthúzástól. Taníts minket türelemre egymás iránt, és add, hogy ne indulataink vezessenek, hanem mindenkor te legyél legfőbb vezetőnk. Amikor különbözőképpen látunk dolgokat, add, hogy ne a törésen legyen a hangsúly, hanem azon, hogy te még a gyengeségeinket is jóra tudod formálni. Könyörgünk Istenünk gyülekezetünkért. Erősítsd hitünket, mélyítsd bizalmunkat, és növeld közöttünk a szeretet egységét. Tedd áldottá alkalmainkat, igehirdetés, bibliaórát, gyermekek és fiatalok között végzett munkát, hogy mindenben a te országodat építhessük. Áld meg életünket, formálj bennünket naponként, hogy minél inkább neked tetsző élettel tudjunk jelen lenni ebben a világban. De hozzád fordulunk, Istenünk, azokért, akik nincsenek most itt, akik nem tudnak eljönni. De Istenünk, azokért is hozzád imádkozunk, akik nem is akarnak. Te szólítsd meg őket, te változtasd igédre érzékennyé kemény szívüket. Legyél, kérünk, a rászorulókkal, azokkal, akik nehézségeken mennek keresztül. Gyógyítsd a beteget, adj erőt a beteget ápolónak, csillapítsd fájdalmát a gyászolónak. Légy társa minden magányos embernek, s mutasd meg számunkra, hogy a gyülekezet, a te egyházad olyan hely, ami otthona lehet minden embernek. Istenünk, mindezeket nem érdemeinkért kérjük, mert nincsenek. A te szent fiadért, az Úr Jézus Krisztusért kérünk, hallgass meg könyörgésünk szavát. Amen. Bizalommal tárjátok fel szíveteket Isten előtt. Áldott az Isten, aki meghallgatja könyörgésünk szavát. Ti azért így imádkozzatok. Mi, atyánk, ki vagy a mennyekben, szenteltessék meg a te neved. Jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, mint a mennyben, úgy a földön is. Ami mindennapi kenyerünket add meg nékünk ma, és bocsásd meg a mi vétkeinket, miképpen mi is megbocsátunk azoknak, akik ellenünk vétkeztek. És ne védj minket kísértésbe, de szabadíts meg minket a gonosztól, mert tiéd az ország, és a hatalom, és a dicsőség mind örökké. Amen. Az Úr Jézus Krisztusnak kegyelme, Istennek szeretete, és a Szentlélek közössége legyen és maradjon mindnyájunkkal. Amen. Ráfelelő ének előtt megkérem Simon Zoltánt, a Jövőért Alapítvány elnökét,
hogy szóljon hozzánk néhány szót azzal, amivel készült, és így talán megérti a gyülekezet is, hogyha eddig furcsa lett volna, hogy milyen könyvek vásárlását említettem még a prédikáció során. Hallgassák őt szeretettel. Békesség Istentől nagy szeretettel köszöntöm. Öröm számomra, hogy a mai nap másodjára lehetek ebben a templomban. Jó érzés volt, hogy a környezet településeken részt vettem. Egy fontos ügyben látogattam el. Úgy volt, hogy több kollégákkal leszünk a környezet településeken, de sajnos a kollégáim Marosvásárhely és környékén baleseteztek ilyen reggel 4 órakor, és ezért most rám került egyedül a sor. Kicsit megterhelő volt, hogy 5 helyen tartsak beszédet. Csíkszeredából érkeztem, 4 olyan intézményt vezetek, ahol foglalkozunk 128 árva gyermekekkel és 462 mozgássérültekkel, idősökkel és hajléktalanokkal. Bizonyára ilyenkor közeledik karácsony, mindig nem túlzok, hogy azt mondom, 1000 és 2000 családnak szoktunk mozgássérülteknek, idősöknek és hajléktalanoknak szórvány településekre és kivinni tűzifát és tartós élelmiszereket. Minden évben szoktunk kapni adományban egy pár ezer darab erdélyes albumos könyveket, amit ezeket a könyveket ilyen jótékonysági céllal próbáljunk értékesíteni, és ennek a begyűjtött összegéből is segítsünk az intézményeinket. Mielőtt ezt a 3 kötetes erdélyes könyvet megmutatnám, bizonyára vannak, gondolom, újak és itt, akik nem voltak délelőtt itt, azok azelőtt egy pár szó szólnék magamról is, hiszen én is érintett vagyok ebben az ügyben. Egy olyan fiatalember áll önök előtt, aki hasonlóképpen a gyermekotthonban nőttem fel, az egyházi előjárók segítségével sikerült befejeznem tanulmányomat, mint tanítóképző. Igaz, hogy katolikus pap szerettem volna lenni, de Jóisten más útra vezetett, 2 gyermekes apuka lettem, így próbálok hálát adni a Jóistennek, és megköszönve mindazt, amit kaptam tőle. Önöket nagy tisztelettel arra szeretném kérni, hogy akik megtehetik, támogassák ezt a célt, mert hiszen jó dolog embertársainknak segíteni, és addig tegyünk meg, amíg a Jóisten ad erre lehetőséget mindannyiunknak. Megjelent ez a 3 kötetes, nagyon szép sorozatkönyv, bizonyára többnyire látták és vásároltak is belőle, de akik még nem vásároltak és szeretnének, van lehetőség. Az első kötet, ez a Gyönyörű Erdély, ez bemutassa 3 nyelven Erdély természet tájait, akár karácsonyi ajándékba egy szép ajándék, Erdély természet táját mutassa be. A második kötet az egy nagyon-nagyon értékes könyv, az Erdély emlékhelyek, ezt ajánlom a gyerekeknek és felnőtteknek is figyelmében. A Múta Kocsi elé gyűjtemények Erdélyről, Erdély legrégebbi helyeit térképezi fel, ezt is ajánlom mindenkinek figyelmébe, és a harmadik kötet az Erdély legszebb város és főterei, ez a városokat mutassa be. Ennek az ára ugyan a 3 kötetnek 180 lej, vagy külön 60 lej darabja. Bizonyára, akik nem készültek, van lehetőség, hogy a könyveket el lehet vinni, és jövő vasárnap a pénzt be lehet hozni. Én még egyszer meg szeretném ezúton is köszönni az önök vezető tiszteletességének és a gondnok úrnak és a gyülekezet tagjainak, hogy ma itt lehetök. Jó volt itt lenni, és köszönöm a tiszteletes úrnak, hogy a mai szolgálatát, hiszen nagyon sokat tanulhatok ebből a prédikációjából. Megérintett nagyon a mai este, most már indulok el Budapestre, mert reggel ott kell legyek Budapesten. Sajnos az 5 előadáson nem tudtam majdnem egyensen részt venni az Isten tiszteleten, csak a végeken tudtam eljutni, mert nagyon zsúfolt volt ez a mai nap a 6. vagy a 7., mindjárt se tudom hányadik, de jó volt itt lenni. Köszönöm előre az önök támogatását és az odaállását, és azt kívánom, hogy a Jóisten minden egyes segítséget pótoljon vissza többszörösen. Még egyszer köszönöm mindannyiuknak. Jóisten áldja, és egy szép hétvégét és szép hetet kívánok önöknek. Békesség Isten!